Jó estét kívánok! Folytatódott ma az 1600 paragrafusról szóló vita az országgyűlésben. Abban minden párt egyetért, hogy az új polgári törvénykönyvre szükség van. A kormányoldal és az ellenzék is változtatásokat javasolt, de támogathatónak ítélték az előterjesztést. Egy másik ügy sokkal inkább megosztotta a pártokat. Az Alkotmányügyi Bizottság kezdeményezte az alaptörvény módosítását. Ennek alapján az alkotmány nem csak lehetővé tenni az előzetes választói regisztráció bevezetését, hanem annak alapvető szabályait is meghatározná, rögzítve, hogy Magyarországról nem, csak a határon túlról lehet levélben feliratkozni. Az este vendégei Rétvári Bence, a KDNP alelnöke és Siffer András, LMP-s képviselő. Jó estét kívánok az uraknak! Kívánok! Kezdjük a PTK-val, azért vitás kérdések itt is vannak, le is hazugozták egymást a parlamentben, nem Rétvári Bencevel, hanem Répási Róberttel. Az LMP-nek az a legfájóbb, hogy kivennék a PTK-ból az üvegzseb, az úgynevezett üvegzseb törvényt. Miért, mi a gond ezzel? Gond nem az üvegzseb törvénnyel van, illetve hát nyilván a Fidesznek, vagy a Fidesz oligarcháinak az üvegzsebbel van gondjuk, ezért akarják is sporolni a törvényből. 2003-ban került be a polgári törvénykönyv 81. paragrafusába az úgynevezett üvegzseb szabály, amely nagyon arányos mérlegeléssel korlátot szab az üzleti titok elé, hogy a közpénzek, a közvagyon áramlását, illetve a közvagyonnal való gazdálkodást nyomon lehessen követni. Ugyanakkor kezeli a know-how-hoz fűződő jogot is. Az úgynevezett üvegzseb szabály alapján lehetett sikeres pereket vezetni az elmúlt 8-10 évben állami intézmények, közműcégek, önkormányzatokkal szemben, hogy a polgárok tudhassák azt, hogy a közös vagyonnal hogyan gazdálkodik, jó vagy rossz gazda módjára az önkormányzat vagy az állam. Most kiderül, hogy amint hatályba lép az új polgári törvénykönyv, nem lesz üvegzseb szabály, tehát 2014-től legalábbis a Fidesz-KDNP jelenlegi szándékai szerint a magyar polgárok nem tudják nyomon követni, hogy mi történik a közpénzekkel, közvagyonnal. Természetesen mi azon leszünk, hogy ez az állapot ez csak fél évig tartson, hiszen a Orbán kormány bukása után haladéktalanul újra vissza fogjuk helyezni ezt az üvegzseb szabályt. Miért veszik ki belőle? Először is szeretnék Siffer képviselőnek gratulálni, az első 3 másodpercben sikerült az oligarcha szót rögtön beleraknia. Sok hasonló eset volt ma itt. Ez nem egy nagy találmány, amit Schiffer úr megtalált. A előterjesztés 389. oldalán mi magunk, a beterjesztő kormány is leírta, hogy az üvegzseb törvénybe 2003-ban tette be ezt a paragrafust a polgári törvénykönyvbe, és itt leírjuk, hogy e szabályok helye az adatvédelemre vonatkozó rendelkezések között és a közérdekű adatok alapstatútumában van, tehát egy tavalyi 2014-es törvényt kell majd módosítsunk. Ahogy képviselő is elmondta, ez csak 2014. január 1-től lép hatályba ez a polgári törvénykönyv, addig még van 15 hónapunk körülbelül, és nyilvánvalóan egy PTK-E nevű, a polgári törvénykönyv életbe léptetésével kapcsolatos nagy-nagy saláta törvényt be fogunk terjeszteni, amit a korábbi PTK után is beterjesztettek, és ez az életbe léptető jogszabály fogja majd az üvegzseb jogszabályokat nem feles törvény, hanem sarkatos törvény szintjére emelni, de ezt nem csak most mondjuk, nem csak szóban mondjuk, benne volt, mondom, 389. oldalon az előterjesztésben is, tehát mindenki láthatta, előre ezt rögzítettük. Felmerült a belső egyeztetése során is, nálunk is például a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium ezt jelezte, hogy ennek a szabályozásnak meg kell lennie, éppen ezért ezt a PTK-ével, majd hogyha a PTK-t elfogadta, az országos hatályba léptetjük, de ez 2014. január 1-ig elvégzendő feladat. Nem elég az, benne van ebben? Ez ragyogó, amit most államtitkár úr elmondott, és legalább azért már egy fokkal biztosabb ígéretük van az embereknek. Egyetlen egy gond van ezzel. Önök brüsszeli nyomásra idén márciusban megnyitották az információszabadság törvényt, és ott, amikor az adatvédelmi biztos jogállását kellett rendezni, és akkor az LMP tett egy módosító indítványt, hogy ha ilyen dogmatikai jogszabály szerkesztési gondok vannak, akkor nosza neki, vegyük ki a PTK-ból, tegyük bele már most az információszabadság törvénybe ezt a bizonyos üvegzseb szabályt. Erről a Fidesz-KDNP tárgyalni sem akart. Ennek mi volt az oka? Itt az ütemezést kell nézni, képviselő, volt egy korábbi időpont, van a most, és van a 2014. január 1. Itt úgy kell ütemezni, hogy mindig hatályban legyen az a jogszabály, ami nekünk szükség van az üvegzseb szabályoknak a tisztában tartásához. Szeretnénk megemelni a védelem szintjét, meg is fogjuk tenni. Hát nem abban az ütemezésben, hogy ön szeretné, hanem úgy, ahogy mi a PTK-t hatályba fogjuk léptetni, ahhoz igazítjuk. Igazíthatnánk az LMP-nek is az éppen aktuális javaslatához, de mi úgy gondoltuk, hogy itt egy nagy koherens változás van a magányokban, a polgári törvénykönyv elfogadása.
ezzel párhuzamosan, ehhez harmonizálva kell ennek az üvegzsebszabálynak is a még nagyobb garanciáját egy sarkatos törvényben rögzíteni, meg is fogjuk tenni, mindenki látja majd, ha megnézik 2014. január 1-én, hogy ez a szabály megvan-e vagy sem, akkor a választók látni fogják, hogy amit Schiffer képviselőtársam mondott, az nem valós, hanem ezek a szabályok igenis ott vannak egy sarkatos törvényben. Mondom még egyszer, kezdeményeztük az információs szabadság törvénynek a módosítását, ezt meg lehetett volna tenni azonnali hatállyal is, meg lehetett volna tenni úgy is, hogy későbbi hatályba léptetéssel, meg lehetett volna úgy is tenni, hogy a jelenlegi PTK-t is már módosítja a parlament, a Fidesz-KDNP-ről ez lepattogott. Ha valós lenne az az indok, hogy pusztán jogszabályszerkesztési jogelméleti okok indokolják, hogy a polgári törvénykönyvből vegyük ki a 2003 óta meglévő üvegzsebszabályt, akkor ezt az LMP-s javaslatot elfogadhatták volna. Képviselő benne van, tehát nem most találjuk ki, nem most mondom, itt vannak leírva, hónapok óta fenn van a honlapon, ön is láthatta, nem most találtuk egy, így szeretnénk, így volt az eredeti javaslatban, itt ez a műtolagos magyarázkodás, előterjedtek az információs szabadság törvénymódosítása, nem terjesztették. Itt van feketén-fehéren leírva, megmondtam melyik oldalon, ötös pontban találja, ott ezt előre az indokolás, amit idéz, ez egy indokolás, normaszöveg, erre vonatkozóan nincsen előterjesztve az országgyűlés. Olyan, most szerintem itt ezt várjuk le, térjünk rá a választási regisztrációra, mert ha lehet mondani, itt még nagyobb a vita, legalábbis a parlamentben az volt, ugye az LMP ki is adott... Tehát LMP-re nem vitatkoztunk. Hát majd most fog szerint. De családügyi kérdésen vitatkoztunk a parlamentet. Kiadott egy közleményt az LMP, mi szerint a kormány hadat üzent a választóknak. Miért is? Hát meglehetősen furcsa az, hogy akkor, amikor komoly alkotmányossági jogályok megfogalmazódnak az előzetes regisztráció intézményével kapcsolatban, akkor a Fidesz hiába van most már egy általa szerkesztett alaptörvény, a régiós szokáshoz nyúl, és farag egyet az alkotmányon, tehát hogyha valamilyen rendelkezés, valamilyen tervezet vélhetően nem felel meg az alkotmányos normáknak, akkor a Fidesz-KDNP addig nyújtózkodik, amíg minden disznóság alkotmányos lehet. Ez azt gondolom, ez az alkotmányosságnak az aláásása. Tehát amikor hiába van most már egy új alaptörvény, hogyha valami a pillanatnyi hatalmi érdekeknek nem felel meg, akkor addig igazítják akár az alaptörvényt, akár az alaptörvény kukájának tekinthető átmeneti törvényt, amíg az az aktuális hatalmi érdekeknek meg nem felel. Mi az indokának, hogy bekerüljön az alaptörvénybe? Hát a legfontosabb választási feliratkozással kapcsolatos rendelkezések lesznek az alaptörvény átmeneti rendelkezéseiben, de természetesen mi ennek továbbra is fogjuk alkotmánybírósági kontrollját kérni. Ezek a rendelkezések minden párt választójára ugyanúgy vonatkoznak, nem párt specifikusak, semmelyik pártnak sem kedvezőbb vagy hátrányosabb, ez a tudatos választóknak kedvezőbb, és azoknak a választóknak, akik úgy indulnak el a választófülkék felé, hogy nem tudják, hogy kire szavaztak az elmúlt választásokon, az utolsó másodpercben döntik el. Tudhatjuk, hogy ez mennyire megalapozott döntés akkor, hogyha éppen az utolsó az iskolába, hogy bemennek. 2010-ben például nem volt megalapozott, hogy, ezt látom. Hogy bemennek az utolsó folyoson, döntik, hogy tulajdonképpen melyik pártot választják. Ezeknek az embereknek valóban egy korábbi gondolkodást igényel a választásokról. De én úgy látom, hogy nem erről szól, hiszen itt nem diszkriminációról vagy akadályokról beszél az ellenzék, csak politikai és nem jogi lózungok azok, amelyeket hallhatunk. Itt egész egyszerűen arról van szó, hogy az ellenzéki pártok úgy gondolják, hogy már nincs esélyük a 2014-es választásoknak a megnyerésére. Éppen ezért már előre az egész legitimációját kétségbe akarják vonni a leendő választásoknak. Nem bíznak a saját eredményünkben, nem bíznak a választóiban. Azt mondják, hogyha majd elveszítik 2014-ben esetleg a választásokat, amire úgy látszik, ők ezek szerint nagy esélyt látnak, akkor legyen egy előre beborítékolt indok, hogy miért nem kell azt a választást így komolyan venni. Én úgy látom, hogy ez nekik a 2014-es magyarázkodásnak egy előkészítése. Ez egészen kitűnő, ezek szerint a Fidesz-KDNP-nek az a törekvése, hogy kizárólag a tudatos választópolgárok járuljanak az urnákhoz, hogyha én most államtitkár urat jól értem. Tehát magyarul levonták a tanulságot az úgynevezett fülkeforradalomból, és elszigelték magukat, mert ezek szerint a polgárok nem igazán voltak annak tudatában, hogy a Fidesz-KDNP-re adott voks mivel jár. Helyesen látják a helyzetet, de ebből viszont nem az következik, hogy az előzetes regisztráció intézményét kell bevezetni, hanem egy új kormányprogram kell, hogyha végre belátják, hogy becsapták a választókat 2010 áprilisában. Az előzet választás, de mindenki alázatra nevel, mindenki nyert és vesztett válaszokon a választásokon. Kár, hogy államtitkár úr ezeket az érveit nem fejtette ki tegnap éjszaka, mert a KDNP képviselői hasonlóan a függetlenekhez ugye bojkottálták a választási eljárási törvényvitelt, nyilván azért a KDNP-re nem vonatkozik a választási eljárási törvény, viszont két dologra nem kaptunk magyarázatot az ott lévő fideszes képviselőktől.
mi szükség van magára az előzetes regisztrációra, és miért kell nyilvántartásba venni a pártok aktivistáit. Ön hiányolja az úgynevezett jogi lózunkokat. Világosan elmondtam éjszaka. A választójog egy alkotmányos alapjog. Lehet korlátozni, viszont be kell látni, hogy az előzetes regisztráció intézménye is egy korlátozás. Ön pontosan tudja, hogy alapvető jogot korlátozni csak más alkotmányos cél érdekében észszerű indokkal lehet. Egyetlen észszerű indokot nem hallottunk, egyetlen alkotmányos célt nem neveztek meg. Államtitkár is pontosan tudja, hogy az elmúlt 20 évben a népesség nyilvántartással kapcsolatban, tehát amelyik az alapját képezte minden megrendezett választásnak, egyetlen párt, a Fidesz sem emelt komoly kifogást. Egyetlen egy viszont választra van ide. A kis szavakon is nagyon sok minden múlik, ez nem a választóknak a bármiféle megnyilvánulása, hanem a gyakorlásnak, valóban a választók gyakorlásnak egy feltételes kötése. Erről minden párt támogatója számára nincs megkülönböztetés ellenzéki kormánypárti között. Olyan fajta feltételnek a szabása, amely sok más országban is, akár évtizedek vagy évszázadok óta bevezetett, és arra törekszik, hogy valóban akik a választóurnákhoz akarnak járulni, azok előtte ezt sokkal alaposabban gondolják meg, mint az előző években. Valóban, akik utolsó percben elhangzott populista ígéretekkel vagy lózungokkal akarnak nyerni, azoknak ez nem kedvező. Ez akik 4 év vagy 8 év eredményével akarnak nyerni, azok nyilvánvalóan sokkal jobb eséllyel indulhatnak. A tájékozott választóknak fog ez kedvezni, akik pedig nem írják föl magukat ebben a nyilvántartásba, azokat pedig nem fogja a kampány zaklatni. Viszont lesz egy regisztrációs kampány, ahol LMP, KDNP és az összes többi párt együtt fog kampányolni a demokráciáért, hogy minél többen vegyek részt a választásokon. Ez üdítő kivétel lesz a korábbi tapasztaltuk, azt megtapasztaltuk 2010 áprilisában, hogy milyen az, amikor populista lózungokkal kerül valaki kétharmados többségbe. Az volt az a választás, amikor önök bekerültek a parlamentbe, egyet lásson államtitkár úr, hogy a nem mondtunk igazából egymásnak ellent abban, hogy a választójog gyakorlása elé emelnek egy akadályt, amit mi számon kérünk, hogy az akadály mögött milyen másik alkotmányos cél érvényesítése áll, mint érdek, és mi az észszerű indok. Erre nem kapunk magyarázatot, erre nem kapnak az emberek magyarázatot. Erre most nem fognak, mert most nem hozzá lezárnom a vitát. Köszönöm szépen, köszönöm.